Egy doboz lesz. Ebben a nagy dobozban 18 kisebb doboz. Összehajtva. Ez egy doboz. Ez egy cipős doboz. Egy moduláris cipős doboz. Annak hozzá egy ilyet. Ezt ki kell hajtogatni. Így. Mindig csúnyán törődsz. Hát, ha így folytatod, nem biztos. Jó. Itt van rajta, itt ez, látjátok, itt ezt a kis, ezt így be kell hajtani. Befele, meg a másik oldalt is befele. Így. Meg a másik oldalt is. Így. És akkor már ha kész lesz, akkor már tudjuk, hogy tárolni a sarcipőt. Meg anyám. Akkor, igen, és az emlélet is azt hely a végre. Igen, meg akkor már nem kell neked is, akkor kicsodat tettem a földre, meg minden. Mert most nincsen a cserémnek. Többit. Van rajta ilyen kis... Szerintem itt ezt ki kell majd nyomni, ezt a lyukat. Itt is van. Aha, várja. Aján is és a tetején is van. Na, annyi a lényeg, hogy ez a hátulja. És ezt így bele kell nyomni. Addig, amíg bele nem kaptam. Hát szerintem azt testig kell csinálni. Sokkal jelenik. Hallottátok? Aha. Ennyi. Kész is van egy. De ugye kész. Most jön a másik oldal. Itt ennél arra kell figyelni, hogy látjátok, itt van az alján ez a fekete, hát ez a sötét műanyag pecek. Ugyanazon az oldalon kell legyen ez a pecek, mint itt a másik pecek. Tehát ennek egy oldalon kell. Ez vagy arra el kell majd húzni, vagy itt? Ez az ajtaja. Erre fog nyílni. Wow! Nagyon leszám. Így nem is tud kiesni belül a cipőt. Hát le van neki kis ajtajacskája, hogy kéne. Az előbb jó volt így, akkor megint így csinálom, bocsánat. És látod, hogy hátunk van a szellőző a cipőnek. A tud szellőzni. Azt nem büdösödik be. Jó, bekattam. Szerintem akkor is fogulna végre leszortálom a cipőt. Na. Meg rendesen jó. Aha. De már is próbáltam a később a cipőmet. Ez már majdnem... Több is készülsz. Ez még majdnem úgy néz ki, mint egy kuka. Hát egy ilyen kis kilink doboz. Első kész. Első. Már csak 17 van. Ahhoz igen.